Dark Orbit hozni fogok. Legjobb barátommal. És mutatkozz be. Mi? Mutatkozz be szépen. Ja, ki ezt adott? Nem tudom megtámadni. Arra hát tényleg meg. Az Zolikát még. Ki? Őt. Nem, a Zolikát. Zolika, gyere, kutya! Ezeket csak Hoppá, nem... itt Ojjaj. Kilőjem a Nem, úgyis nem. petjét. Igen. Várjál. Igen. Most talán egyből jé. Jó, tudjuk. Basszus! Shit, ez durva. Ja, mert pajzsa is van. Ja, tényleg. Arra Shit. hát ez első... Üzének nem is... Kaptál pajzsot? Vagy én izét? Meg nem adja most. Van ilyen tudszod? Figyelj már. Figyelj, azt is kilövi. Kilőtt az Olit. Kilőtt a drónját, kilőtt ember. Petet. Ja nem, hirtelen el is szívta. Ez vicces. Ez nagyon vicces. Itt leöldözöm ki ezeket érzéket. Ja, vagy vele, előbb-utóbb sem fog dögni. Ja, előbb-utóbb. Nekem az kell. Jó, elő. Legalább akkor is, legalább. Így megcsaparod Vaj. utána. Mackósány. Ez nagyon nagy. Kilőtték neki. Kurva érve. Adjak neki. Hát ez nagyon nagy. Úgy egy csomó pénzed. Mackósaj, de ez durva név. Miért volt pénzetükor is? De onnan van ennyi... Tudom az Olit. Azt nem tudod. Én... Azt is kilőtte. Azt. Mindenkit kilövett. De ez túl erős. Mackósaj. Ennek is izéje van. Lagja, látod? Aha. Trollolololololololol. Nem őt hackeltál. Kilőtte. Azt úgy kilőném. Hülye köcsög. Ott egy pet. Az a pirány, ennek a petje, annak a izének. Várjál, meg támadja. Nem tudom. Ez ennek a petje, a izének. Oszta. 4-essel támadja egyből. Visszatöltődött a pajzsa. Oh shit. De figyelj, ennek a petje, ezé. Tudom, megtámadta a Petet. Most hitálod meg. Petet támadta, Pet harc van! Volt. Volt ilyen. Nem, azért lőtte ki. Ja. Nem, azt a kis Petet lőtte ki. De kár. Szegény. Jaj, de nagyon tudom. Azt lőtte, nem. Ja, Petet lőtte ki neki. Jaj, de szomorú. Ott van alatta. De... Megtámadta a Petet. Figyeld, a pet erősebb, mint a hajó. Amúgy igen. Tehát, hogy így... Troll. Követ a gyerek? Persze. Hát az nem. Mindenképpen. Aha, látszik. Jó, hagyjuk, megyek öldözni. Na, gondolom. De ugye ezt simán ki lehet lőni. Amúgy igen, csak ide jönne 10 ember. Csak igen, tehát hogy Várj! Annyira- Juhú, annyira- gyerek! annyira nem nagy dolog egy norm góliáttal. Csak az a baj, hogy nagyon erős. Mondjuk igen. Tehát azért olyan dizájnja van, hogy még Pet. az a izé, Majd megtámadnám, de nem akarom. nem akarod hittek. De olyan szépen néz ki. Neki van csapatba. Elment! Halleluja! Most egy Reddit millió, a lövész 2 fog meg. Eriksz. Erikszent, azt ismerem, azt bírom azt a gyereket. Itt van alattad. Tudom. Ezt ismerem, azt hiszem. Na, látom. menjetek. Jó van. Ja, tényleg. Mindjárt 5 perc. Veszi még? 5 perc, igen. Most lett 5 perc. Jó. Hát. Nagyobb tudom felvenni, ezt fel
felteszem is, hogy törlem, felteszem törlem. Mindegy, ennyi elég lesz. Te, bizony te. Eriksen kidőm, nem, az túl jó. Ez Eriksen. Hát most ilyen, ez egy hajót. Hadd lőjem ki, akkor legalább a patch. Gyere, kutya, gyere. Kezdett iszabba. Amúgy szerintem ennek gólátjeletet csak elbaszott. Igen. Ki az a hülye, aki Phoenix lesz, így fejleszti fel, mert ennyire ez... Petet, figyelj már meg. Ja, ki az a hülye, akkor inkább veszek egy Vengeance-ét. Vagy nagyon szereti a Phoenixet. Senki. Vagy van egy másik hajója is, de akkor nem Phoenix támadta volna meg a petet. Ötközik. Ki szereti a Phoenixet? Mondjuk én. És már lehetnek olyanok. Mennyire tart? Megvan. Menj az iszabba után. Skill van. Mindegy. Ennyi lenne az a videó. Sziasztok!